Ez Tamási Adorján puszta, de nem egészen Adorján puszta, mert azzal átellenben vagyunk. Ez, hogyha jövünk ki Pincehely fele, akkor Tamásiból egy ilyen 5-6-7-8 kilométer durván a Hidropressz lekanyarodóval átellenbe, ott van egy telep, és amögött található ez a levendulás. Ez a levendula, ez két ütemben lett telepítve, egy 3,5 hektár lett durván 4-4,5 éve, a másik másfél hektár, ez pedig egy ilyen 3-3,5 éve, tehát gyakorlatilag az egész terület 5 hektár. Ez, hogyha így a hektárokkal nincsenek tisztában az emberek mindig, ez durván úgy lehet számolni, hogy 260 sor, és összesen egy ilyen 75-80 ezer palánta. Hát a levendula alapvetően ez egy igénytelen növény, mondhatjuk így. Persze ez nem teljesen igaz, tehát itt az egyetlen legfontosabb és a legtöbb munkát igénylő probléma a gazolás, tehát maga a gyomlentesen tartása, ami most elég jól sikerült ebben az évben. Ezzel vannak azért problémák, de most úgy érzem, hogy ebben az évben elég jól leküzdöttük. Különösebb igénye nincsen, érdemes ősszel telepíteni, akkor van a legnagyobb esélye az eredésre, de alapvetően gyakorlatilag semmi különösebb igénye nincsen. Egy elég divatos és felkapott növény lett, elég számos felhasználási területe van, a legfontosabb ez az olaj és a levendula víz. Ez gyakorlatilag kozmetikai ipar, gyógyszeripar és az aromaterápiás része is, az ilyen masszázszalonok, stb. Ezek nagyon-nagyon használják. Gyakorlatilag egy nyugtató hatással rendelkező növény, és nagyon jó illata van. És ha jól tudom, szörpöt is lehet belőle készíteni. Igen, bár ez egy érdekes dolog, mert ugyanúgy, ahogy a bodzaszörp is, vagy a mentaszörp is, ezt nem mindenki szereti. Tehát van egy elég intenzív levendula íze, de gyakorlatilag pont ugyanúgy készül, mint bármelyik szörp.